trappolok tovább. 9. rész. Egy meditációs gyakorlatban a következőket találom. Hol, hogyan szeretnél meghalni? Végig tudod gondolni az életedet úgy, mintha csak napjaid lennének? Mikorra képzeled? Ki legyen melletted? Mit vársz, és mit mondasz? Tudod, hogy mit kell elengedni? Nagyon érdekes, jó gyakorlat. Az ember élete derekán meghozza az áldozatokat a társadalomért és másokért. Aztán, mikor a halálra készülődik, mindent számba vesz, átnézi a dolgait. Amit még el kell mondania, elmondja, amit meg kell írnia, megírja. Pont ezt csinálom én is. Búcsúzni, tanácsot adni, áldani, és az anyagiakról hagyatkozni. Ezt tették régebben. A Bibliában is szó van erről, de ezt tették a középkorban is. Mára elfelejtettük. Elfelejtettük, hogyan is kell készülni. Mert annyira félünk tőle. Mert nem szocializálnak minket a halálra gyermekkorunkban. Kolozsvárott novemberben már leesik az első hó. Anyám mindig megbízott, hogy keressünk elhagyatott sírokat, és ott is gyújtsunk gyertyát. Búcsúzunk a földtől, a virágoktól, a barátoktól. És akik már meghaltak, azokkal milyen a kapcsolatunk? Az életünkhöz tartozik ez a kapcsolat is. És a hit? A tapasztalat az, hogy összeomlik a gyönge vasárnapi hit, amikor a halállal szembe kerül az ember. És akkor vagy meg tud újulni, mert meglátja a lényeget, vagy elvész az is, ami addig volt. Még nem tudom megfogalmazni, nem tudom elmondani, hogy mi történik. De valami történik. Valami megindult bennem. Bogozom a szálakat, próbálom megérteni az életemet. Most abban lelem örömömet, hogy a halotti öltözetemet egy nagyobb dobozba átteszem, de előtte még kivasalom. Az volna a szép, ha előzőleg megrendezhetném a búcsúztatómat, amikor még jó kedvem van, hogy mindenkivel tudjak beszélgetni, és elbúcsúzhassak. Virasztás legyen, ne legyen? Kinek van ahhoz kedve? Meg leszek én ott egyedül a virágok közt. Pár napja Csákváron újra megnéztem az Asszony a frontomból készült színdarabot. Az első alkalommal inkább azt néztem, hogy a színészek mit játszanak máshogy, mint a könyvemben van. De most annyira megérintett, hogy néha alig tudtam visszafogni a sírást. Úgy föltámadt bennem az egész. Miért is kellett ennek így történnie? Egyáltalán megtörténnie? Sokat tűnődöm a szón, mit is jelent eredeti értelmében kisebbség.
Nyilván azt, hogy az ember kisebb a nagyobbak közt. Így élni egy életen át nagy kihívás. Erősebbé, ellenállóbbá tesz, vagy kiterít, megnyomorít. A másság el nem fogadása, a saját csoport erősítése, megtartó erő. Ez volt a zsidóság nagy ereje. Nem is olyan rég a Balaton partján a következő figyelmeztetés volt nagy betűkkel a járdára festve. Vigyázz, cigány! A járdaszélen ott ült egy cigány butikos asszony a lányával, a szomszéd bódéban a férje, akitől naponta vásároltam a gyümölcsöt, zöldséget. Az igaz, hogy a vasútállomásra siettem 38 fokos hőségben, ez csak a magam mentegetése, de nincs mentség. Nem álltam meg. Nem töröltem le az írást, és nem mentem oda beszélni erről a cigány családdal. Hát itt kezdődnek és folytatódnak csődjeink. Mi lehet a kivezető út? 20 évvel ezelőtt Miklós azt írta az amerikai magyarsággal kapcsolatban, hogyha valaki másik hazába megy jó szántából, vagy akarata ellenére, amennyiben élni kíván, az első dolga kell legyen, hogy megtanulja az illető ország nyelvét. Meg kell ismernie és el kell fogadnia az ország kultúráját, megtartva saját nyelvét és kultúráját. Hálásnak, elfogadónak lenni, ha tud. Ha nem, legalább korrektnek kell lennie az új hazával és törvényekkel kapcsolatban. A történelem során voltak befogadó országok. Vannak ma is. De az elutasítás, az elnyomás sokkal nagyobb és egyre fenyegetőbb kezd lenni. Az, amit művel az újból ébredő nacionalizmus, amitől mi sem vagyunk mentesek. Halljuk, olvassuk, látjuk. Mit csinálunk? Mit csinál ez az őrült világ? Mi történik velünk? Ezekkel a kérdésekkel szembesülünk naponta. A változás lehetősége, felelősségünk és akaratunk érvényesítése eddig nem tapasztalt mértékben atomizálódott. Érthető kétséggel kérdezhetik ma milliók. Ugyan mit tehet egy parányi részecske? Hogyan szólhatnék én bele a történelem alakulásába? Pedig bármennyire valószínűtlennek vagy naívnak tűnik, ez a nagyhatalom. Az elemi részecskék mozgása határozza meg az anyagot és a kozmoszt is. Elemi részecskeként a tudatosságunk, személyiségünk révén többre vagyunk hivatottak annál, hogy mechanikusan elhárítsuk az emberiség gondjait, a föld pusztulását, emberek, állatok veszését. Vajon miért nem tudunk eszmélni? Miért nem látjuk be végre, hogy a kis felelősség összegeződése hatalmas és legyűrhetetlen erő? Nem a központi szervezések, hanem egyének, kis csoportok változtathatják meg a világot. Minden téren többre becsülve az etika következményét, az igazságot és a szeretetet. Ilyen egyszerű a kivezető út. Vajon meddig maradok ebben a nyugodt, békés állapotban? Miért nem érzek semmi rosszat? Miért nem kavar fel, hogy itt-ott nyúznak, vágnak, belém kaparnak a kórházban? Olyan távoli és olyan szép a világ.
Mennek a dolgok, ahogy mennek. Lesz, ami lesz. Nem kell mindent lázasan megcsinálni. Engedem el az életet. Néha fájón, néha örömmel, néha könnyedén. Érdekes, egyik éjjel akkora vágyat éreztem, hogy kimenjek az utcára néző erkélyre, és fejjel lefelé az aszfaltra ugorjak. Nem tudtam, hogy öngyilkossági gondolatok is foglalkoztatnak. Hónapokkal ezelőtt kezdődtek újra a rémálmok, de pár napja, amikor elhatároztam, hogy nem küzdök tovább az életért, a rémálmaim elmaradtak. Elfogadom a rákot, lemondok a kezelésről. És mi történik? Megszűnnek a rossz álmaim. Mondtam Annácskának, el ne búsulja magát ezeken a részeken, amiket mostanában diktálok. Higgye el, hogy ez így szép, ez így jó. Mindig az jut eszembe, mikor a gyásztanfolyamon tanítottam, volt ehhez egy gyönyörű keleti történetem, mikor azt mondja a halál az asszonynak: mert nem féltél tőlem, az arcomba néztél, ezért visszaadom neked a férjed lelkét. Hát nem szép? Szép az élet. Ha nagy fájdalmaim nem lesznek, és elég gyorsan lemegy, talán sikerül csöndesen, nyugalmasan, mindent elfogadva átlépnem. Azon kezdtem tűnődni, hogy talán el kellene adnom a lakást, vagy ide kell vegyek valakit. Bár olyan nagyon keserves már a gondolat is. De egyre inkább belátom, hogy nem tudom ellátni a munkámat, magamat és a házat rendben tartani. Kezem remeg, a megszokott villanykapcsolókat sem találom. Éjszaka hol az egyik, hol a másik oldalfalnak megyek neki, aztán lehuppanok a vécére. Mennyi fázison kell átmennie az embernek? Hiszem, hogy az angyalok segítenek majd, csak hogy racionális magyarázatra is szükségem van. Ez a betegsége a kultúrkörünknek, hogy nem elég a hit. Pedig ott az alapmondat: credo quae absurdum. Hiszem, mert lehetetlen. Újra és újra olvasom József Attilát, és rájöttem, hogy ő párhuzamosan küzdött a szerelemmel és Istennel. Ezt nem is tudta elviselni. Bele kellett rokkannia. Én is egy életen át küzdöttem Istenért. Vágytam a végtelenséget megérteni. De ahány ember, annyi út, és ahány ember, annyi Isten. Annyi mindennel kell megalkudjak. De nincs mit tennem, megalkuszom. Mert ha túl későn hívok segítséget, nem tudom betanítani a háztartásba. Vagy be kellene mennem az új hospizba? De nem tudom, készen lesz-e addigra. Pedig én szeretem tudni előre, hogy mi van, s mi lesz. Minden csúszik ki a lábam alól.
Most már tudom, hogy nem lehet 80 évesen mosolyogni a világra. A fájdalom, a gyöngeség és a félelem, hogy mi lesz, hogy látnak majd el, keserűséget vált ki belőlem. Kezembe került egy könyv. Az életen túl. Umberto Eco-tól. Gyönyörűen leírja azt, amit én is érzek. Hogy tulajdonképpen bármennyire igyekszik az ember, és elfogadja, azért a halálra készülődés időszaka egy erős koktél. Koktél abban az értelemben, hol öröm van benne, hogy meg tud halni úgy, hogy értelmesen élt, hol meg vágyódás, hogy most, de menten halljak meg, mert elég volt. Mi lesz, ha nem sikerül olyan valakit találnom, aki helyettem takarít, mos, főz, bevásárol? Hiszen csinálja Gábor, ma reggel is elment a piacra, hozta a reggelimet, hústól kezdve a gyümölcsig mindent bevásárolt, mindent a helyére tett, elmosta, amiből ettem, és elrohant. Ezt nem lehet elfogadni hosszú ideig. Annácska is felajánlotta, hogy jön gyakrabban, meghatott, és jól esik. De Annácska már egy másik síkon segít beteljesíteni az életem utolsó részét. Hiszen, amit most is diktálok diktafonra, a naplóimat ő gépeli le, ő állítja össze. Annácska nélkül az alkotó életet nem tudnám megvalósítani. Nagy öröm számomra újból olvasni Miklós könyveit. De már föladom, hogy a műhely munkája hátterét megírjam. Ha időm engedi, akkor végig gondolom a Nádas-Mészöly kapcsolatot. De lehet, hogy elhagyom. Már nem tudom megírni. Az élet utolsó szakasza nehéz, de humor is van benne bőven, ha az ember bírja. Annácska múltkor azt mondta, hogy sokat írok a betegségről, hogy keserűség van bennem, nem nevetek, nem humorizálok. Rájöttem, hogy igaza van. Akkor fájt a figyelmeztetés, de arra is rájöttem, hogy mennyire fontos egy jó barát, aki kimondja: ébredj föl! A koktél olyan részének engeded át magad, hogy csak panaszkodsz. Nem lehet nem foglalkozni vele, de valahogy függetleníteni kell magát az embernek a fájdalomtól, a rosszul léttől. Nem trappolok tovább. A 9. részt hallották. Polczaren, Molnár Piroska. Hangmesteri zenei szerkesztő Barta Roland. Polczaren műveit, valamint Zinger Magdolna partitúra című kötetét rádióra alkalmazta és rendezte B. Török Fruzsina. A Duna Média Szolgáltató Nonprofit Zrt. Megrendelésére az MTVA megbízásából készítette a Thália Színház Nonprofit Kft. 2019-ben.
nem trappolok tovább. 10. befejező rész. Nyolcvanöt éves vagyok. Nem is olyan sok. Most úgy érzem, egyrészt kevés, másrészt még 2-3 év iszonyú hosszú lenne. Van-e annyi pénzem, hogy addig nyugodtan éljek? A gondolataim elkalandoznak. Például elindulok valamiért a konyhába, de miért indultam el? Naponta 20-szor. Valamit fölemelek. Miért emeltem föl? Ma éppen humorosnak érzem. Megrendeltem a koporsómat, ami itt áll a másik szobában, hogy tervezem a temetésem. Mit érdekel az engem? Hogy legyen, hogy ne legyen, és egyáltalában mi közöm a világhoz? De újból és újból összeszedem magam, és a teendőket próbálom elvégezni. A lakást mindig rendben tartom, körbeszellőztetek, beágyazok, reggelizem, fürdök, felöltözöm, és akkor paf, kimerültem. Ameddig intellektuálisan tartottam magam, kisebb bökkenőkkel, addig tűrhető volt az egész. De most az, hogy leteszek egy papírt, és nem találom. Süt a nap, gyönyörű tavasz van. Kihajtott a nárcisz a teraszon. Lemennék a kertbe, ha nem félnék, hogy elesem. Talán előkeresem a botot, amit még Bertának vettem. Kiszedem a szép nájlonzacskóból, beállítom a kellő magasságra, és megpróbálok lemenni a kertbe. Rendet kell csináljak magamban. Egyedül vagyok a házban, mégis boldog vagyok. Nem számít, hogy sehol senki. Csak az számít, hogy csöndben lehetek. Délután beszéljük meg az orvosommal, hogy mi legyen a besugárzással. Ma egész jól tudok dolgozni. Úgy érzem, be tudom fejezni a szerelemkönyvet. Csak mindig javítok rajta. De ha ennyit javítok, hogy fogom az öregségkönyvet befejezni? És fontos a szembenézés. Mi legyen a besugárzással? Margit azt mondja, hogy a röntgen segít vagy nem, azt én nem dönthetem el, csak Isten. Bízzak rá mindent. Ezek a katolikus dumák, be kell valljam férfiasan, fölbosszantanak. Majd, ha megkérdezi tőlem az orvos, hogy vállalom-e a sugarat, vagy nem, majd azt mondom, hogy kérdezze meg Istentől. És ha alá kell írnom az ívet, hogy vállalom-e a műtétet, majd azt mondom, hogy ezt nem én döntöm el, hanem az Úristen. Elnevette magát, és azt hiszem rájött, hogy ezek milyen üres szavak. Szerettem volna rendbe tenni minden dolgomat, de most már nem tartom olyan fontosnak. Próbáltad, ennyit bírtál, ennyit tudtál. Most nem megy tovább. Lassan érzem, a morfium hatására romlik a betegségem. És tudom, hogy ez az iszonyatos gyöngeség együtt jár a rákkal. A legjobban ettől féltem, s tessék,
bekövetkezett. Bekövetkezett, hogy nem tudok lábra állni. Sokat tűnődtem rajta, hogy miért kellett ezt nekem vállalni. Abszolút kiszolgáltatottság, amikor az ablakig, a mosdótálig, a szobavécéig sem tudok eljutni. És ez mind folytatódik. Ha valóban azért imádkozik valaki, hogy tovább éljek, még megharagszom. Elfelejtettem, hogy milyen az arcom. Nem láttam egy hónapig. Kértem Gábort, hozza be a kis tükröt. Mulatok rajta, hogy nemrég még fogyni akartam, és bonyolult fogyókúrákat eszeltem ki. Nem kell ide fogyókúra. Hogy ennyi gondot adjon a testem, hogy tulajdonképpen reggeltől estig vele kell törődnöm, elképesztő. Így élni nem érdemes. Olvasom a gyakorlatot. Keresd meg, milyen öröm volt az életedben. Boldogság és öröm. És nem találok semmit. Ezen úgy elkeseredem, hogy eszembe jutott a fronttól kezdve minden. Örömeim voltak, boldogság az nem. De sok öröm volt a tájban, a tengerben, az utazásokban, amikor Kisoroszit rendeztük be, mikor a Városmajorban sikerült a teraszt virágba borítani, és a húsvétokra készülődés, a nagy ünnepekre. Hogy tudtam készülni, ünneppé tenni az ünnepet? Azt hiszem, végigjártam az iskolát. A legutolsó megaláztatást is el kell fogadnom. Azt, hogy rosszul bírom a fájdalmat. Attól félek, hogy kérem a morfium emelését. S jön a tudatzavar. Vörös Sanyika mondta, hogy le kell menni a pokolba. S ha odaérsz a legmélyére, az már a menny. Igen, nagyon szép. De a valóság? A valóság az, hogy a pokol mégiscsak pokol. És ez itt a földi pokol. Egy kivezető út maradt. Örömet szerezni másoknak. Az emberek sokszor vigasztalnak és mondanak mindenféle marhasságot, szlogeneket. Például, hogy nem ad az Isten nagyobb megpróbáltatást, mint amit el tudunk viselni. Ez nem igaz. Ismerek olyanokat, akik összeroppantak, nem tudták elviselni a terheket, és belerokkantak. Azt külön nem szeretem, ha azt mondják, hogy ismernek, és tudják, hogy össze tudom szedni magamat, meg hogy ugyan már a hasmenés múló apróság. Olyan gondolataim támadnak ilyenkor, hogy próbálnád csak meg te, feküdnél itt, törött csonttal, rákkal, miközben azt mondják neked, hogy jobban nézel ki, hamarosan rendbe jössz, és neked eközben az a gondolatod, hogy kibírod-e a következő percet úgy, hogy alád megy a széklet, vagy nem. De mindezeken valahogy túljutottam. Édes Istenem, sose hittem volna, hogy a régi istenképhez visszanyúlva, a megszokás biztonságával az egészségemért könyörögjek. Nem arra kérlek, hogy add vissza az egészségemet, nincs értelme, nem is lehet. Csodát nem kérek, de egyszerűbb dolgot sem. Csak annyit, hogy mikor erős fájdalmam van, ne legyek türelmetlen és ingerlékeny. Most nézheted magad. Mindent megkapsz, amitől féltél.
Minden haldokló fölteszi magának a kérdést. Miért én? Miért így? Miért most? Nevetnem kell. Azt tapasztaltam, hogy az életnek ebben a szakaszában a legtökéletesebb ima a mi atyánk. Ha az ember kezdi megismerni ezt a rendkívül erős testi és lelki küzdelmet a maradás és elszakadás átlépés között, akkor kezdi sejteni, fogni ennek az imának a mélyebb, rejtett értelmét. A végső, igazi értelmét. Azelőtt, mikor szabad voltam, nyafogtam, hogy keveset tudok járni, és hogy este nem merek elmenni úszni. Most sokkal boldogabb vagyok, ha átjutok egyik szobából a másikba. Igen, relatív a boldogság. Jelentős dolgok történnek. Beleegyeztem, hogy emeljük a morfiumadagot. És jött a meglepetés. Amitől úgy féltem, hogy bezavar a tudatállapotomba, annak épp az ellenkezője történt. Sokkal összefogottabb vagyok. Sokkal világosabban gondolkodom. Annyit mulattam magamon. Én igazán tudhattam volna, hogy a morfinisták miért lesznek morfinisták. Mert elfogja az embert egy nagy szabadság és örömérzés. Az a mondás jutott az eszembe a kommunizmus idejéből, hogy hibák még vannak, elvtársak, de az eredmények elképesztőek. Nézek ki az ablakon, nézem a madarakat. A világon a legtermészetesebb volna, ha elengedném magam, mint a régi öregek. Van, aki ellásson, van, aki törődik velem, szeretettel vesznek körül. Miért nem lépek ki szépen, csöndben? Mit bajlódok itt? Remélem, ha még nagyobb szenvedések várnak rám, el tudom majd fogadni. Mert az volt a célkitűzésem, hogy bemérjem, mennyit bír egy ember. Tiszta szívvel vágyom a halált, nem is félek tőle. Álmaimban sem. De annyira szeretem az életet. Szeretem a lakásomat, a virágokat idebent és az ablakon túl, a gyönyörű kertben a madarak énekét. Szeretnék moziba menni, és színházba, és diszkóba, hogy lássam, mi is az a diszkó. Örülök, hogy megéltem ezt a tehetetlenséget, és azt is, hogy le lehet győzni, és nem is annyira szörnyű, ha az embernek megvannak az eszközei, és segítenek. De hogy lehet elérni úgy, hogy ne kössek le ennyi embert? Sárikától, a 87 éves szobatársamtól a kórházban a minap megkérdeztem. Sárika, mondd, te élsz még? Mire Sárika? Nem, majd ezután fogok. Egész életemben azt tanítottam, hogy aki meg akar halni, az meghal. Erre itt vagyok én, és nem tudok meghalni. Azt hiszem, meghalni nagyon nehéz. Tessék, kimondtam. De ha így van, akkor miért nem adom föl? Az emlékezetem óráról órára romlik. A tudat szétesését a tudat épp része rémülten figyeli. Igen, ez van velem is. Rémülten figyelem, mi történik. Nem valami mulatságos, de azt hiszem, el kell fogadnom még egy megaláztatást. Mert túl sokat képzeltem sok mindenről. Azt például, hogy fontos, amit írok. Fontos,
De nem sokkal fontosabb, mint amit sok más ember mondana, ha merne őszinte lenni. Nem is tudom, van-e valami az életemben, amit szerettem volna megtenni, de elmaradt. Mert majdnem mindent sikerült megvalósítanom. Amikor elindult valami új, mindig menet közben derült ki, hogy merre tovább. Mikor lezárult egy korszak, akkor felismertem és másfelé mentem. Néha sírva, küszködve, de mindig elindultam. Ha végignézem az életemet, azt gondolom, hogy nem volt hiába való. Bármi, amihez hozzákezdtem, tovább alakult, fejlődött, mint hullámok a vízen. És a kavicsokat én dobtam a tóba. Ha módunk van más perspektívából nézni a kudarcot, gyakran kiderül, hogy egy lépcsőfok volt, és szó sincs arról, hogy kudarc lett volna, épp ellenkezőleg. Így kellett történnie mindennek. Most, ahogy visszatekintek az életemre, és egyszerre látom, mint egy jó kártyajátékos az összes kártyát, értelmet nyert minden egyes eleme. És ez gyönyörű. Így csinálnám végig az életemet újra. A szenvedéseivel együtt. Halványan azért van hiányérzetem. Egész halványan úgy érzem, hogy a szerelem mellett elmentem. És most itt van, elmúlt az élet. Az embert haláláig kíséri a szerelem utáni vágy. Az biztos, hogy én is érzem, még mindig nő vagyok. Humoros, hogy így jóval 80 fölött ez lehetséges. Még táncolni is szeretnék. Nincs partner, nincs szerelem, csak én vagyok és a tánc. Nem is olyan rég kipróbáltam magam az éjszakai réten, Kisorosziban. Fülsüketítő zenében, villózó fények közepette. Megpróbáltam magamból kilépni. Nem is volt rossz. De utána 2 hétig felállni alig bírtam. Az egész életem a munkáról szólt. És még most a haldoklásom is. A munka valahogy nem engedett el. Idáig jutottam eddig a keresésben és megértésben. És ha az életedet átnézted, és megértetted, legalábbis azt hiszed, akkor el tudod engedni a múltat és a jelent. Körülvesz, mint egy köd, a halál. Nem barátságtalan, nem komor, nem hideg. Begöngyöl, mint egy leereszkedő felhő. A havasokban lehet ilyesmit megélni. Mostanában sokat gondolok Teréz anya imájára, ami tulajdonképpen az élet himnusza. Az élet egyetlen esély, vedd komolyan. Az élet szépség, csodáld meg. Az élet boldogság, ízleld meg. Az élet álom, tedd valósággá. Az élet kihívás, fogadd el. Az élet játék, jázd. Az élet érték, vigyázz rá. Az élet vagyon, használd fel. Az élet szeretet, add át magad. Az élet titok, fejtsd meg. Az élet ígéret, teljesítsd. Az élet szomorúság, győzd le. Az élet dal, énekeld. Az élet küzdelem, harcold meg. Az élet kaland, vállald. Az élet jutalom, érdemelt ki. Az élet, éljed.
trappolok tovább. A 10. befejező részt hallották. Polczalen, Molnár Piroska. Hangmester zenei szerkesztő Barta Roland. Polczalen műveit, valamint Zinger Magdolna partitúra című kötetét rádióra alkalmazta és rendezte B. Török Fruzsina. A Duna Média Szolgáltató Nonprofit Zrt. Megrendelésére az MTVA megbízásából készítette a Thália Színház Nonprofit Kft. 2019-ben.